Sziasztok! Ezt a videót azért csinálom, mert úgy érzem, hogy a kutyusom értelmetlen és brutális halála elkerülhető lett volna, ha a felelőtlen gazda csak egy picit is jobban odafigyel az embertársaira és a körülötte élő kutyákra. Ezen kívül úgy érzem, hogy minden ilyen tragikus, szörnyű eset megérdemli, hogy külön foglalkozzunk vele, mint egy okulásképpen a többi kutyásnak. Ezért arra is biztatom a többi sorstársamat, hogy mondja el és írja le minél több helyen az ő történetüket. Szeretném megemlíteni, hogy Facebookon nyílt csoportot csináltam azon felelős gazdik részére, akik szeretnék elérni azt, hogy ilyen és ehhez hasonló esetek, akár embertámadások is, emberekre való támadások, tehát kutyatámadások emberekre ne forduljanak elő, mert igenis ezek az esetek elkerülhetőek lennének. Várom azon sorstársakat is ebbe a csoportban, akikkel ugyanezek történtek, hogy elmeséljük egymásnak a történetünket, lelki segítséget, lelki vigaszt nyújtsunk egymásnak, és praktikus jogi tanácsokat is tudunk itt adni. Az összefogás erejével szeretnénk elérni egy sokkal tudatosabb, kulturáltabb kutyázást Magyarországon. Csak úgy, mint az EU többi országában, ahol már szinte mindenhol kialakult egy nagyon jó rendszer a kutyatartásra. Például ilyen és ehhez hasonló esetek már nagyon leredukálódtak. Például okáért mondom nektek Németországot. Ott sokkal erősebb szankciók vannak bevezetve egy ilyen eset után, és mint egy preventíve megelőzve ezeket az eseteket, bizonyos kutyafajtáknak a tartása engedélyhez kötött, ami komoly vizsgákat igényel, tehát úgy tarthat egy német állampolgár bizonyos fajtájú kutyákat. Azt itt most nem szeretném említeni, hogy ez a fajták milyen csoportba sorolandó, hogy kötelező iskolába járatni és vizsgáztatni őket. Ezen kívül megnézik a kutyusokat agressziótesztre, és már kölyökkorban kiválogatják, hogy kik a megfelelő egyedek, akiket gazdásítani lehet. Ezzel még azt is elmondanám, hogy törzskönyvesek, ezzel kizárják azt, hogy szaporítótól vegyenek ilyen fajtájú kutyust, amelyik ideggyenge. Ezen kívül ebben a csoportban szeretnénk egy petíciót ezzel kapcsolatban megírni, amit nagyon szeretném, hogy minél több felelős kutyásgazdi aláírná ezzel kapcsolatban, hogy ugyanígy Magyarországon is bevezessék ezt, hogy bizonyos kutyafajták tartása engedélyhez kötött legyen, és a legjobb lenne az, hogyha minden kutyásgazdi tudatosan és felelősen kutyázna, és ebben azt értem, hogy kutyaiskolába járjanak. Jelen videó a tragédia napjának helyszínét mutatná be, az odavezető úttal együtt szeretném nektek elmesélni az aznap történteket, méghozzá úgy, ahogy én aznap megéltem, tehát nem amit utána megtudtam és kiderültek dolgok, tehát most csak az aznap átélt eseményeket, történeteket szeretném veletek megosztani ebbe a videóba. A későbbi történéseket már nem a helyszínről szeretném videózni. Még azt szeretném itt megjegyezni, ami nagyon fontos, hogy jelen videó elkészítésében nem mutatunk arcokat, rendszámot, autórendszámot is ki fogjuk takarni, se utca, se házszámot. Nem használunk személyneveket, nem teszünk utalást arra, és nem is mutatjuk konkrétan, hogy melyik házból jött ki a támadó-e. Semmi olyan kompromitáló nem kerül se filmfelvételre, se hangfelvételre, ami jogilag sértené a velem szemben álló feleket. A felvétel közterületen történik, minden olyan hang és képanyag megengedett, amit mi forgatunk. És akkor most elindulnánk az útvonalunkon. Ebből a házból jöttünk ki aznap reggel is, 2019. április 24-én szerda reggel, olyan 3:48 körül, ahogy minden reggelünk indult. Ahogy majd látni fogjátok, és igazából most is lehet látni, 2019. július 19-e van péntek, 4:05, egy csendes
újpesti környéken vagyunk. Ahova tartunk, az egy focipálya lesz, ahol minden reggel kezdtük a napunkat, és mivel 3-4-8-kor indultunk, ezért akkor már tanítási időben is általában nem volt senki az utcákon, mert már a gyerekek vagy az iskolában voltak, vagy pedig az emberek a munkahelyükön áttartottak. Tehát kb. Ennyien voltak aznap reggel is az utcában. Amíg odaérünk erre a körülbelül 2 perces sétára lévő helyre, addig mesélnék nektek Tobiról. Tobi egy 5,5 éves keverék kankutyus volt, egy mentett kankutyus, Ceglédi Menhelyről fogadtam örökbe. Annyit kell tudni, hogy nekem ő az első kutyusom, és gyerekkorom óta vágytam arra, hogy kutyázzam. És hát ez 2013-ban valósulhatott meg számomra először, hogy megengedhettem magamnak, hogy kutyázzam, és volt időm, energiám, pénzem arra, hogy kutyát tarthassak. Egyből a kezdetektől fogva, sőt még nem is volt nálam Tobi, amikor elhatároztam, hogy én nagyon tudatos gazdi leszek, és iskolába fogok vele járni. Olyannyira jártam iskolába, hogy még óvodába is jártunk. Na most itt befordulunk a tragédia helyszínének a utcájába, tehát a focipálya már mindjárt előttünk lesz. Tehát visszatérek Tobihoz, tehát nagyon tudatosan akartam vele kutyázni, ezért itt Újpesten a Népszigeti Kutyaiskolában jártunk, és már óviba elkezdtük vele a foglalkozást, a szocializációt. Ezután elvégeztük az alapfokot is, majd alapfok után viselkedésterapeutához jártunk, ugyanis Tobinak abból kifolyólag, hogy mentett kutya, voltak beidegződései, rossz beidegződései, ő félelmi agressziója volt, ami abban nyilvánult meg, hogy ha pórázon volt és úgy találkozott ismeretlen kutyákkal, azt nem jól kezelte, tehát nem szerette az ilyen találkozásokat. Ezért pórázon találkoztunk mindig póráz nélkül találkoztunk mindig idegen kutyusokkal. Úgy nagyon szépen tudott viselkedni, nem feszült be. Ő lábnál követett engem póráz nélkül, tehát macskáról le tudtam tiltani, akár futás közben. Tehát ez egy nagyon erős ösztön ingerből tudtam őt visszahozni, és erre nagyon büszke is vagyok, hogy ezt elértük hosszú és kitartó munkával. És ugye ebben segítettek minket az iskola tanárai is, a Népszigeti Kutyaiskola tanárai. Majd ezután a viselkedés terápia után elvégeztük a középfokot is, és a középfok utáni vizsga után pedig ismerkedtünk életmódsportokkal, ilyen volt a mentréling is, ami emberkeresést jelent, tehát egy nagyon jó kis kutyásport, hobbi kutyásport. Azt a tanfolyamot is elvégeztük. Ami Tobinak a kedvenc foglalatossága volt, az a labdázás, tehát reggelenket azért kezdtük labdázással, mert szinte egy fél napra le tudtam őt fárasztani ezzel fizikálisan. Még azt szeretném elmondani nektek, hogy ha labdáztunk, akkor még a legjobb barátjaival se jött ki nagyon jól, tehát ezt külön végeztük mindig ezt a tevékenységünket, ha mi labdáztunk, akkor más kutyusokkal nem ismerkedtünk. Lassan elérünk a focipálya helyszínére, tehát ahogy látjátok, hát kb. Egy 7 perc volt a mi házunktól, tehát nem egy hosszú útvonal ez a mi házunktól, és ahogy látjátok,
továbbra is szinte senki nem jött itt az utcánkba. Ez Újpest egyik frekventált családi házas övezete, tehát innen már a családi házak következnek. Amit még szerettem volna mondani, hogy én nem csak a kutyusom fizikális lefárasztását csináltam naponta, hanem mentálisan is lefárasztottam mindig. Mentálisan például napi fél órákat trükk-tanulással fárasztottam le Tobit. Napi 2,5 órát sétáltunk, ezt napi 3-szor képzeljétek el, ez a reggeli séta volt olyan 45 perc, majd utána következett a délutáni séta, az, ha nyár volt például ilyen meleg, akkor csak egy olyan fél órás inkább egészségügyi séta volt, és esti séta volt a legnagyobb, az egy bő 1 óra volt, főleg amikor ilyen jó hűvös volt és este volt, akkor jó sokat sétáltunk. És akkor így szeretném nektek megmutatni Tobinak a trükk videóját, amikor mi trükköket tanultunk, és ezzel fárasztottam le. Ő fekszik. Slalom. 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 Vigyázz! Vigyázz! Nagyon vigyázz! Gyere! Hátra! Hátra! Vigyázz! Hopp! Hopp! Azaz! Vigyázz! Vigyázz! Nagyon vigyázz! Pacsi? Másik pacsi? Másik pacsi? Közben elérkeztünk arra a helyre, ahol mi minden reggel fociztunk. Itt van a focipálya, ahogy látjátok. Most nyár van, és senki nincs itt. Aznap reggel se is 3 éve minden reggel itt soha senki nem volt. Ahogy látjátok, egy zárt focipályáról van szó. A játszótéren se volt így akkor senki. Itt voltunk akkor is, 3 éve minden reggelt így kezdtünk. Általában labdadobóval dobtam neki, vagy volt rendes labdája, amit rúgtam. És itt szeretném nektek megmutatni azt a videót, ami tavaly nyáron készült, amikor mi fociztunk. És akkor mehetünk tovább. Focizás után mindig itt mentünk tovább, még egy olyan jó 30 perces vita útvonal volt ilyenkor hazáig. Ahogy látjátok, itt most újépítésű házakat, lakásokat építenek, itt pedig parkolót építenek. Ez
akkor nem volt itt, tehát akkor nem voltak itt ezek a parkoló beállóhelyek, amik most épülnek, hanem végig zöld fű volt. Ezért most itt pont nem is tudok nektek megmutatni, hogy hol történt konkrétan a támadás, de kb. Itt járhattunk, tehát látjátok, pont a játszótér van előttem, itt járhattunk, amikor is Tobi előttem ment, és azt hallottam, hogy egy női hang azt ordítja, hogy gyere vissza, állj meg. Akkor én hátra néztem, de egy másodpercen volt csak, amikor is azt vettem észre, hogy egy póniló nagyságú, zsemleszínű, bull-típusú kutya kúszva, lopakodva, hangtalanul lerohanta írtózatos erővel a kiskutyámat. Itt szeretném nektek megmutatni majd ennek a kutyafajtának a fényképét. Természetesen nem arról a kutyáról, aki ezt tette, de egy ilyen típusú kutyát kell elképzelni. Az én kutyám semmilyen külső ingerlést nem adott a támadó felé, nem ugatta, nem vicsorgott, nem borzolt, amit a másik kihívásnak vett volna. Itt szó szerint levadázta a másik kb. 70 kg-os kutya. Esélye nem volt az én kutyámnak, meg nekem se. Mivel hátulról lesből történt a támadás, nem tudtam elővenni a táskámban lévő paprikasprét sem. Egy szempillantásnyi idő volt csak, hogy hátrafordultam, és nagyon hirtelen reflexből a két kutya közé álltam, és ráordítottam a támadó kutyára, ami persze semmit nem ért, nem reagált rá. Úgy jött, mint egy tank, fél másodperc alatt már feldöntötte az én kutyámat, aki a hátán fekve iszonyatos hangokat adott ki magából. Már a levadászás írtózatos erővel történt, szó nem volt szaglásról, ismerkedésről. Én ekkor reflexzerűen rávetettem magam, a lábamat átvetettem a hátán, és megfogtam a támadó kutya nyakörvét, ami egy nagyon vékony valami volt, ami egyből a kezemben maradt. Ekkor már a fiatal hölgy, aki kiabált és kint volt, majd jött egy idős hölgy is, aki csak állt lefagyva, és semmit nem csinált. Nem ordított semmit, és nem tett semmit, csak állt lefagyva. A fiatal hölgy, a velem egy idős hölgy próbálta meg a kutya farkát fogni, és próbált valamit csinálni, de nem reagált semmire a kutya. Én rúgtam, ahol csak értem, mert ez a nyakörv, amit én megragadtam, ez egy nagyon vékony pamut nyakörv volt. Később kiderült, hogy ez egy bolha nyakörv volt, tehát ez egyből a kezembe maradt, tehát attól az iszonyatos erővel, amit egy ilyen mozgó 70 kg-os kutya támadás közben ki tud adni. El tudjátok képzelni, hogy én 48 kg-ommal mit tudtam tenni. Végig ordibáltam, ellenben a támadó ebb gazdáival, akik semmilyen hangbeli parancsot nem adtak a kutyájukra. A legvégén, amikor már kiszaladt egy felnőtt férfi is, ordítottam, hogy csináljanak valamit, mert megöli az én kutyámat a kutyájuk. Ekkor a férfi megragadta a kutyának a farkát, és a fejére lépett a kutyának, amikor én odarohantam, és kitéptem a kutya szájából az én kutyámat, ami szó szerint kitépés volt, mivel a kutyának a pofája nem engedett akkor se, tehát éreztem, ahogy Tobinak a mellkasizma akkor tépődik ki. A kutyámat látva egyből láttam, hogy nagyon nagy a baj, sokkos állapotban volt, előrvérzett, és a teste nagyon furcsán állt. Tehetetlen dühömben és haragomban rájuk ordítottam, hogy takarodjanak innen, mire a fiatal hölgy közölte velem. Felháborodottan, hogy én így ne beszéljek vele, nem tehet róla, hogy a kutyája szökős. Akkor már mind a hárman a kutya farkát fogták, az idős hölgy is, akkor nagy nehezen már ő is odaállt, tartotta a kutyát. Sokan kérdeztétek, miért nem emeltem fel Tobit, vagy a támadó ebb hátsó lábait miért nem emeltem meg, vagy tekertem meg a heréit a kutyának, mert amúgy egy kankutyáról van szó. Azt is a támadáskor éppen nem láttam, de utána
láttam, hogy egy ivaros kanról van szó. Hát itt jegyezném meg, hogy nem gondolom, hogy nekem kéne más kutyájához hozzáérnem, főleg az én 48 kg-ommal egy 70 kg-os amerikai bulldoghoz. És kitenni magam annak, hogy ne talántán letépi a félkaromat vagy az arcomat, és az se biztos, hogy ezek után életben maradt volna a kutyám, vagy hogy egyáltalán ilyen sérülésnek bármilyen jogi következménye lett volna a későbbiekben. Sajnos még azt is el kell mondanom, hogy ilyenkor inkább a vétlen gazdit hibáztatják, mert hogy miért nyúlt bele a harcba. Erre történt is egy ilyen eset, tehát tudok egy ilyen esetről, amikor a vétlen gazdi próbálta védeni a kutyusát, és a támadó kutya leharapta az ujját. Nem lett az ügyből semmi, tehát én úgy érzem, hogy nincs jogbiztonság a felelős gazdáknak. És hogyha mondjuk én oda nyúlok, és ez történt volna velem, akkor én, mint zenész, most munkanélkül lennék, és nem hiszem, hogy Tobi életben maradt volna, ennek ellenére, hogy én bele nyúltam volna ebbe a harcba. Amikor ez lezajlódott, és Tobi már sokkos állapotban a kezembe volt, akkor az idős hölgy közölte, hogy minden orvosi költséget állni fognak, és én fejvesztve rohanni akartam a kocsimhoz, hogy minél előbb kórházba kerüljünk. Akkor a közelben lévő boltból 2 dolgozó kijött, és az egyik felajánlotta, hogy elvisz. Én hazáig kértem, hogy vigyen el, mert nem tudtam ki ez a dolgozó, hogy ilyen kedves, hogy felajánlja. Nem akartam, hogy a munkájából sokáig kimaradjon, ezért csak hazáig kértem a fuvart, onnan én sokkos állapotban elvittem az orvosunkhoz Tobit. Az orvoshoz érve a mi orvosunk egyből látta, hogy nagy a baj, életmentő műtétre lesz szüksége a kutyusomnak. Ezért átirányított a Gödi klinikára, ahol már vártak minket. Ott egyből megkezdték a soktalanítását, mert addig nem lehetett Tobit műteni, amíg sokkos állapotban volt. 10 óra felé vittük be, és kb. 13 órakor került sor az életmentő műtétre. Nagyon hosszú műtét volt, ahol kiderült később, hogy sokkal nagyobb a baj, mint azt hittük elsőre, mint amit azt a röntgen kimutatta. Én ott hagytam a kutyusomat, mivel tudtam, hogy nagyon hosszú soktalanítási idő és műtét vár rá, meg ébredési idő, és akkor már éreztem, hogy nagyon nagy a baj, és hogy ennek nem lesz jó vége. Sajnos az orvosok sem biztattak semmi jóval. Amíg a kutyusomat operálták, addig visszamentem a tett helyszínére, és a közeli boltban dolgozó valaki segített nekem hazamenni. Szerettem volna beszélni, hogy mit tud a szomszédságában élő lakókról, akik a kutya tulajdonosok. Hallgatott nagyot, és egyértelmű volt számomra, hogy nagyon jól ismeri őket, de a nevüket nem volt hajlandó elmondani. Azt hajtogatta, hogy holnap itthon lesznek, akkor tudok velük beszélni. Nekem eszemágában sem volt ott abban a házban, ezután a tragédia után traumatizálódva velük és senkivel beszélgetni. Én a nevét és a címét akartam megtudni a gazdának. A környékbeli emberektől tudtam meg, hogy kiről van szó, és még azt is megtudtam, hogy a gazda, aki hivatalosan a gazdája a kutyának, az az idős hölgy volt. Ekkor egy kicsikét ledöbbentem, mivel döbbenten konstatáltam, hogy éppen ő volt az, aki semmit nem tett, le volt fagyva, hozzá sem mert érni a kutyájához, és nem is szólt rá, semmilyen parancsszót nem mondott. Nagyon furcsálom, hogyha nincsenek a környezetében élők, akiktől megtudom, hogy kiről van szó. Egyértelmű volt, hogy ők nem akarták, hogy kitudódjon ez a kutyás támadás, tehát érezték ők, hogy azért vaj van a fülük mögött, mert hogy ez azért nem egy egyszerű támadás volt, azt tudnotok kell. Itt szeretném megjegyezni, hogy egy ilyen mértékű, brutális és életveszélyes, mert én életveszélyben voltam, minimum balesetveszélyben, ahogy védtem a kutyámat, nem maradhat csak a két fél között, én úgy érzem. Hogy ezt az ebb
környezetében élőknek tudniuk kell, hogy milyen veszélyforrás fenyegeti őket, esetleg a kisgyermekeseket, akik ide jönnek a játszótérre. A nevet és a címet megtudva elmentem a rendőrségre, megtettem a feljelentésemet, tehát szerencsére a környező lakók közül megtudtam, hogy hívják a hölgyet, a címet azt ugye láttam, és megtettem a feljelentésemet. Azt is sérelmezem, hogy ott minimum 2 órát ültünk a rendőrségen, mire felvették a jegyzőkönyvet, és közölték, hogy ez nem rendőrségügy, tehát teljesen felesleges, hogy itt tettem meg a feljelentésemet. Majd a későbbiekben elmondom, hogy még mit tettem ez ügyben. Majd ezután 16 óra körül kaptam a kórházban az értesítést, hogy nagyon nagy műtét volt, és 4-szer leállt Tobinak a légzése. Kiderült, hogy a mellkasizma, a lágyékizma szakadt, egy lengőbordája betört, amely kifúrta a tüdőt, majd a rekeszizma és a hasfala is beszakadt. De végül a hatalmas 3,5 órás műtét után végül stabilan került le a műtőasztalról. Mondták, hogy most alszik, és várjak reggelig, és én is pihenjem ki ezt a szörnyű sokkot, ami velünk történt, hogy reggel úgy tudjam Tobit meglátogatni, hogy egy viszonylag épp gazdi lehet mellette. Azonban nem sokkal ezután a hívás után, este 8-kor kaptam egy telefont, hogy bár felébredt és nagyon sírt Tobi az átélt traumától és a műtéti traumától, azonban később leállt a lélegzése, és bár még 3-szor sikerült újjáéleszteni, végül feladta a harcot. Iszonyat érzés volt ezt hallani, el sem tudtam tőle búcsúzni. Ezt soha nem bocsátom meg a felelőtlen gazdának, hogy milyen fájdalmat okozott nekem ezzel. Még aznap sikerült ismerős által rátalálnom Messengeren az idős hölgyre, akivel ott felvettem a kapcsolatot, és tudósítottam a nap folyamán, hogy áll Tobi műtéte, és próbáltam faggatni, hogy mégis mi történt, és miért nem csinált semmit. Azt állította, hogy a lánya nyitott ajtót a rokonoknak, aki nem vette észre, hogy a kutya nincs a kenelben, hanem az udvaron van és mellőle kisurrant. Megírtam neki, hogy meghalt a kiskutyám, és átkozódtam. El lehet képzelni, micsoda iszonyat, amikor reggel még a teljesen egészséges kutyáddal mész le a rutin sétádra, estére pedig már halott. Igen, átkozódtam, de az átok nem egy jogi kategória. Annyit mondott a gazda, hogy sajnálja, de 50 év alatt ő is sok kutyát vesztett el, mire megkérdeztem, hogy így, mire ő annyit felelt, hogy így nem, de úgy igen, hogy kiesett az ablakból és autó ütötte el. Most költői kérdést tennék fel nektek, hogy szerintetek milyen felelős gazda az ilyen? Ha a saját kutyájára ennyire figyel, hogy lehet elvárni, hogy másnak a kutyájára figyeljen? A közvetlen tragédia után én is sokkos állapotban voltam, egyszerűen fel sem fogtam ott hirtelen, hogy ez tényleg most és velünk történt meg, ez a szörnyű brutalitás. Azt szeretném megértetni ezzel a videóval, hogy értse meg mindenki, hogy itt nem egy összeugrásról volt szó, nem arról volt szó, hogy ismerkedtek a kutyák és nem tetszettek egymásnak. Itt kőkemény kivégzés volt az agresszív kutya részéről és egyenlőtlen harc. Ehhez társul a tehetetlen dühöm azért, mert egy mérhetetlen ostobaság okozta ezt a szörnyűséget, a kutyához hozzá nem értés és a felelőtlenség a gazda részéről. A képlet kegyetlen. Adva van egy 70 kg-os amerikai bulldog, amint ezt később kiderítettem, hogy ilyen fajtájú kutya volt, akinek pusztító agressziója van. Hogyha láttatok már Cesar Millen-es videókat, vagy Korom Gáboros videókat, ő elmondja, hogy az ilyen pusztító agresszió akkor van, amikor a kutya egy olyan családban él, ahol nincs falkavezér, nincs akire támaszkodhatna, a döntéseket a kutya hozza meg a falkájában. Az energiája nincsenek levezetve, se fizikálisan, se mentálisan, és ahogy rés lát a pajzson, azaz látja, hogy nyitva van a kapu, egyből kitámad, és akit ér, kutyát, gyereket, akár embert, kiengedi ezt a
hatalmas agresszivitását és öl. És szeretném még egyszer kihangsúlyozni, hogyha nem mi Tobival megyünk itt, hanem mondjuk a 2 éves kislányommal jövök a játszótérre, akkor erős feltételezés, de a szakemberek is ezt állítják az ilyen mérvű agresszív kutyáról. Sőt, mondok jobbat, pár hete történt a csókakői eset, ahogy láttuk, ott a kutya a 2 éves kislányt támadta meg. Valószínűleg, hogyha egy kutyával megy ott az anyuka, akkor azt támadja meg. Tehát ezeken kéne elgondolkozni az embereknek. Tehát én konkrét életveszélyben voltam ekkor, és ennyi. Tehát ezt kéne belátni a felelőtlen gazdának. Még azt említeném meg aznap, de a tragédia napjára visszakapcsolva, hogy a bolt mellett lévő családi házba épp akkor ment be egy idős hölgygazdi a Golden Retriever kutyájával, akiket ismertem régóta, évek óta ismertük, a kutyusaink együtt játszottak. Ránk sem mert nézni az idős hölgy, akit ismertem, látszott rajta, hogy kerüli a tekintetemet, és zavartan ment tovább. Zavartan ment haza, csukta be az ajtaját. Egyértelmű volt, hogy pont akkor ő is ott sétáltatta a kutyáját, mert mindig akkor találkoztunk vele, amikor mi itt játszottunk, és a focipálya túloldalán jöhettek, mint ahogy mindig is arra jöttek haza, és pont ezt a tragédia helyszínt nagyon jól belátták. Később bedobtam hozzájuk egy levelet, ahol elmeséltem a tragédiánkat, hogy mi történt velünk, és az e-mail címet is megadtam, hogy hát ha jelentkeznek, mert egy objektív tanúra ilyenkor mindig szüksége van az embernek. Mint később megtudtam, a boltban dolgozó, aki segített engem hazavinni a környékben lévő emberektől, ő a gazdának, a támadó gazdájának a fia volt, tehát objektív tanúnak őt nem nevezhetném. Sajnos ez a kedves idős hölgy, a Golden Retriever gazdája azóta se jelentkezett. Azon kívül még egy tanúm volt, akivel még aznap találkoztam, egy másik ismerősre, akit régóta ismertem őt is, aki itt lakik nem messze a tragédia helyszínétől, ebben az utcában, és kb. Hogyha látjátok, onnan látta, hallotta a tragédiát, ott volt kint, mert ő jegyezte meg, hogy ma mi voltunk azok, akikkel történt ez a kutyatámadás, és közöltem vele, hogy igen, mi voltunk azok. Közölte, hogy épp kint volt a kocsijánál, és látni nem látta a tragédiát, kiemelte, hogy csak fültanúja volt az eseményeknek. Azonban, ha jól megfigyeljük, hogy ő honnan láthatta az eseményeket, ahogy az előbb mutattam, nyilvánvaló, hogy premier plánba látta ezt a helyszínt. Egy ilyen iszonyatos ordibálásnak, halálhörgésnek, aki csak a fültanúja volt aznap reggel, már csak a puszta emberi kíváncsiságnak is hajtania kellett volna, hogy megnézze, hogy mégis mi történik itt. Én ebben biztos is vagyok, hogy ez meg is történt, de mint később erről az illetőről megtudtam, hasonló szituációba került az ő magas ösztönszintű, hasonló fajtájú kutyája is egyszer, ahol is az ő kutyája volt a támadófél. Szóval egyértelműsítettem, hogy ezen felelőtlen kutyatartók összetartanak, bratyiznak, és egymást kimentik az ilyen helyzetekből. Annyit fűzött hozzá még ehhez az esethez, nagy együttérzéssel, hogy ez benne van a kutyázásban. Erre majd még egy későbbi videómban visszatérnék nektek. Elárulom most előre, hogy ez nincs benne a kutyázásban. A 21. századi városi, családi házas környezet, játszótér melletti kutyázásban ez nincs benne. Sőt, egyáltalán nem szabad, hogy benne legyen, amennyiben felelős kutyatartók vagyunk. Nagyon szánalomra méltónak találom, hogy az emberek, a kutyás közösség nem áll ki egymás mellé. Elfordítják a fejüket, és inkább a könnyebb utat választják, a kényelmesebbet, és nem konfrontálódnak a szomszédságban élőkkel. Erre pedig annyit tudnék mondani, hogy ma én, holnap pedig te. Te se várd el majd, hogy kiáll melletted bárki.
Azoknak, akik pedig nem értik meg, hogy én még miért kattogok ezen, 3 hónapja történt ugye ez a szörnyű esemény, és miért nincs már másik kutyám, azoknak azt üzenem, hogy nem ők élték át azt, amit én. Fogalmuk sincs, milyen az, amikor minden este arra riad az ember, hogy újból és újból lejátszódik a fejében a támadás. Milyen egy poszttraumás szindrómával élni azóta a mindennapokat. A kutyám családtag volt, és rengeteg munka volt benne, és évek alatt alakult ki köztünk ez a szimbiózis. Teljesen más elvészteni így egy kis kedvencünket, főleg életetájében lévő fiatal, egészséges kutyát, mint úgy, hogyha idősen el kell altatni, vagy bármilyen más problémája lenne. Nem pótolható nekem. Nem érzem azt, hogy ilyen mélyen traumatizálódva képes lennék egy új kutyával újból előről kezdeni mindent. Nem mernék kimenni kutyázni. Az a jövő zenéje, hogyha egyszer lesz, hogy tudok majd még így kimenni kutyázni, mert ennek nem szabadott volna megtörténnie. Sokan mondták, hogy kétszer ilyen nem fordulhat elő, erre pedig annyit mondanék, hogy ennek egyszer se szabadott volna előfordulnia. Nem erdőben voltunk, nem tanyán, egy lepusztult házba, ahol nem lehet figyelni kóborkutyákra. Tehát ezt kell ilyenkor átértékelni minden kutyásnak, felelős kutyásnak. Nem kívánom senkinek azt a szörnyű éjszakát, amit a tragédia napján éltem át. Ennyi volt az aznap eseményei, és amik azután történtek, azok is okulásul szolgálhatnak majd minden kutyásnak. Majd folytatom legközelebb, de azt már egy nyugodtabb környezetből, nem itt a tragédia helyszínén, ahol még most is nagyon nehéz róla beszélnem. Köszönöm, hogy meghallgattatok.